kalapozásról is, meg sok minden másról beszélgetek. Holma Magdonával, az állami számvevőszék főtitkárával kezi csokra. Jó estét kívánok! Elkezdték már ugye a 18-as választásokhoz kapcsolódó pártfinanszírozási kampányköltés ellenőrzéseknek az előkészítését. Még mielőtt részletekbe belemennénk, mint ahogy a bejátszóban is hallatszott, önöket a kampányban, a kampány előtt nagyon súlyos kritikák, támadások érték, részlehajló a vizsgálat, átpolitizált. Számítanak hasonló támadásokra most, hogy elkezdik a mostani kampányt ellenőrizni? Itt az, nagyon fontos hangsúlyozni azt, hogy az állami számvevőszéknek egyáltalán ellenőrzött szervezetek vannak, és minden ellenőrzött szervezettel azonos módon bánunk, így a pártoknak, tehát pártokkal nincs kormánypárt, is. Nincs kormánypárt, nincsen ellenzéki párt, ellenőrzött szervezetek vannak, és a tekintetben a pártok is ugyanolyanok, mint minden más ellenőrzött szervezetek, akár egy önkormányzat, akár egy költségvetési szerv. A törvény azt írja elő, hogy azon pártokat kell az állami számvevőszéknek ellenőrizni 2 évenként, akik költségvetési támogatásban részesülnek. Ezt a feladatát végezte el az állami számvevőszék is, tette közzé jelentését év elején. Megállapításai. Igen, amiben számos megállapítást tettünk, és hiányosságot tártunk föl azon pártok gazdálkodásában, hogy itt ez 7 pártról volt ebben az esetben szó, akiknek itt ebben az időszakban elvégezte az állami számvevőszék az ellenőrzését. Na, ha már itt a Jobbik, így az Ékárpát Dániát láthattuk, hogy Damoklész kardként lebeg a fejük fölött egy ilyen tiltott pártfinanszírozás miatti 660 millió forint. Náluk mi volt a hiba? Amit az állami számvevőszék mind a 7 párt esetében megállapított, számos könyvezetési számviteli törvényben nem tartásával vonatkozó szabálytalanságokat állapított meg, akkor is azt tudjuk mondani, hogy nem tartották be a törvényi előírásokat, ez a számviteli gazdálkodásukra értendő, illetve minden párt esetében különböző mértékben tárt fel az állami számvevőszék, és állapította meg a tiltott támogatásnak a mértékét. De szeretném hangsúlyozni, hogy ez a jogszabály egyébként ugye már 89-től benne van a párttörvényben, hogy az állami számvevőszék a tiltott támogatásnak az értékét állapítja meg. 93-tól egyébként az is kötelezettsége a pártoknak, hogy saját maguk is értékeljék azt, hogy fogadtak-e el tiltott támogatást, vagy nem fogadtak el. Szóval 7 párt esetében az állami számvevőszék állapított meg tiltott támogatást, megállapította ennek az értékét. Jó, ez is szerepel a jelentésünkben. Ugye a tiltott támogatás az ahhoz kapcsolódik, hogy tiltott támogatásnak minősül az is, hogy a jogszabály, a törvény azt megmondja, hogy kiktől nem fogadhatnak el a pártok támogatást. Ugye ez 2014-ben ez a törvény változott, tehát jogi személyektől nem fogadhatnak el. És tiltott támogatás az is, hogyha olyan szolgáltatásra kötnek szerződést, ami más számára nem hozzáférhető, ilyen volt például a hirdetések, plakáthelyek, ingatlanbérlet. Ezeket állapította meg az állami számvevőszék. A mostani kampány tekintetében önök vizsgálni fogják azokat a pártokat, amelyek nem értek el 1%-os eredményt, illetve azokat az egyéni jelölteket, akik 2%-ot. Mik a tipikus hibák, mire számítanak? Ugye 2014-ben, amikor a választások történtek, hogy akkor ez már egy új jogszabályi környezetben zajlott, akkor is olyan hibákat állapított meg az állami számvevőszék azon pártok esetében, akik nem jutottak mandátumhoz akkor 2014-ben, ami szintén az alapvető számviteli elszámolásra vonatkozó szabályoknak a be nem tartására irányult, nem voltak számlák, nem voltak meg hozzá bizonylatok, vagy éppen olyan hirdetésekre is fizettek ki, ugye van egy nagyon fontos szabály, hogy politikai hirdetés csak azt tehet közzé, aki az állami számvevőszék részére megküldi a hirdetési árjegyzéket. Igen, hogy olyanok is hirdettek, akik ebben a listában nem szerepeltek, vagy nem ilyen áron. Ez volt ugye 2014-ben, tehát azt lehet mondani, hogy akkor ezek voltak a hibák. Nyilván ezeket majd most, amikor a kampánypénzek felhasználását ellenőrizik,
ellenőrizni fogjuk, akkor megint meg fogjuk nézni, hogy ezeket a szabályokat betartották-e. Én tudom, hogy nem teljesen az ön asztala, de mindenképpen közérdeklődésre tart számot az együtt esete. Ugye ők nem érték el a szükséges eredményt, vissza kell fizetniük 190 millió forint kampánytámogatást a kincstárnak. Gyűjtésbe kezdtek most, és úgy tűnik, hogy 111 millió forintot sikerült magánszemélyektől összegyűjteni. De ugye ők magánbankszámlákat adtak meg. Hogyan lehet ebből pártpénz? Ugye én azt tudom e tekintetben mondani, hogy az állami számvevőszéknek ellenőrzési kötelezettsége a törvényi felhatalmazás után alapján arra van, ahogy minden, aki az 1%-os támogatottságot elérte, azt kötelező, tehát az együttre nem vonatkozik. Kötelező ezt az ellenőrzést elvégezni. Egyébként meg erre azt tudom mondani, hogy a pártörvény és a kampánypénzek felhasználásáról, átláthatóságáról szóló törvény nagyon világosan elér, hogy milyen szabályok kell egy pártnak a gazdálkodása során betartani, ugyanez igaz a számviteli törvény betartására, és ez szerint a törvényeknek megfelelően kell eljárni nekik akkor, amikor ezeket a pénzeket elszámolják. Van itt egy másik ügy is, hétfőn vendégünk volt Veresegyház polgármestere, Pásztor Béla úr, aki hát vitában van önökkel. Egy nagyon rövid részletet visszaidézünk abból, amit ő mondott, és utána kérem, hogy beszélgessünk róla. Nem lehet megkérdezni a vizsgálatot, végzőket, hogy mire is gondolnak, amikor a megfogalmazásról beszélnek, mert ők nem adhatnak választ. Csak a főnökük adhat a választ, főnökük sem ad választ, majd ott van a törvény, annak megfelelően készítsük el. Az én kollégáim, felkészült emberek megfelelő módon elkészítették ezt az anyagot, a számvevőszék két ízben visszadobta, nem fogadta el. De azt nem mondja senki, hogy hogyan kell, vagy mit kell, mi hiányzik belőle. Hát ilyen helyzettel én még az 53 év alatt nem találkoztam. Ugye az alapsztorink, hogy önök három település esetében az állami támogatások megvonását javasolták, és itt Pásztor úr elmesélte, hogy itt egy medvevásárlási ügyről van szó, ami nem sikerült, ők kifizették a munkadíjat, de aztán visszautalta ez az úr. Hogyan látják önök ezt az ügyet? Az állami számvevőszék három önkormányzat esetében kezdeményezte az állami támogatás folyósításának a felfüggesztését, a munkabérek, illetmények és az ellátásra fordított pénzeknek a biztosítása mellett. Ez a három terület, az egyik az vagyonmegóvó intézkedéshez tartott, ahol a pénzeknek a rendeltetés ellenes felhasználásával találkoztunk. Tehát három különböző jogcím és három önkormányzatot érintett. Viszont kapcsolódik ahhoz, hogy mind a két önkormányzat esetében a belső kontrollrendszer kialakítása, működtetése, a közpénzeknek a szabályos felhasználásának az alapvető megsértése volt. Ez egyiknél már most a jelentésnél állapítottuk meg, Veresegyház esetében, ami a bejátszás is szólt, ott már nyilvánosságra hoztuk a jelentést, tehát ő neki abban kellett volna intézkednie, hogy megfelelően alakítsa ki és működtesse a belső kontrollrendszert, és ne forduljanak elő azok a hibák, amelyet egyébként a számvevőszéki jelentés megállapításai tartalmaz. Amit ön mond, az egy egyszeri eset, nem ez volt az oka, hiszen az állami számvevőszék rendszer problémát talált, a belső kontrollrendszernek a működtetésében és kialakításában, tehát nem egy tétel erről van szó. Ugye itt a jelentésünk is tartalmazza az erről nyilvánosságra hozott jelentésünk, hogy vetően a teljesítési igazolások is több tekintetben hiányoztak, illetve nem tartottak be összeférhetetlenségi szabályokat is. Tehát az a alapvető elv sérült, amit az államháztartási törvény is előír, hogy olyan kontrollokat alakítsanak ki és működtessenek, tehát olyan ellenőrzés legyen benne, ami azt biztosítja, hogy a törvényi előírásokat ők betartják és szabályosan használják fel ezt a pénzt. Pásztor Béla azt is mondta, ugye bejátszásban is hallatszott, hogy hát nincs, nem jó a kommunikáció az önkormányzat és az ÁSZ között, hogy ők próbálnának segítséget kérni, önök nem segítenek, nem válaszolnak, csak a főnök, nem tudom, hogy vezető nyilatkozhat. Ez,
előfordulhat? Történhetett ilyen? Abban minden egyes esetben, amikor írtunk, a választ megkaptuk és leírtuk. Tehát azt a fajta kommunikáció, ami az ellenőrzött szervezettel lehetséges és törvényes, kell, azt, és törvényes, azt mi e tekintetben megtettük. Tudom mondani, hogy a polgármester úr biztos, hogy nem kereste meg az állami számvevőszéket az ügyben, hogy akkor hogyan javítsa ki a hibát. Tehát a mai napig ilyen megkeresés hozzánk például nem érkezett. Leírtuk, felhívtuk a figyelmet, a jelentésben benne vannak a megállapítások, egyébként meg nem kérünk más számon, mint amit a törvények előírnak az önkormányzatnak. Holma Magdolna, nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm szépen.